kijövök az Isten háta mögé bejelentést tartani. Az elsőt erre ott van. Nem bírok. Mert olyan hangos az a szutyog, mint az állat. De nem baj. Most azért nem mutatom magam, mert nincs rajtam semmi. De elértem a spothoz. Majd akkor. Csú, baszom, és értem, és kijöttem, itt el vagyok. Sétálok, nagyba megyek ki az úgyi spottokra. Csak az a baj, hogy olyan messze van. Már is felejtettem, hogy ilyen messze azért azt a kurva. Szóval még egy kicsi idő, amire odaérek, de addig is. És értem, hogy most kijöttem, mondom, most egy kis real talk, meg a faszom tudja. De így most így elképzeled a fejedbe, de magadból kiadni. Így rohadt nehéz. Most így kamerához beszélek, amúgy azt sem tudom hány emberhez fogok beszélni, most így fogadni merek ilyen 5-6-hoz, de azoknak is meg tudom azt az érzést adni, hogy ja, hát nem tudom, hogy mondjam. Valahogy el kell, hogy mondjam. Az előbb is bezen ez a traktor olyan hangos volt, nem hallottam a saját szómat. Szóval itt is tele van minden szeméttel. Ez ami amúgy rohadtul idegesít, hogy kijössz így az erdőbe, így csillelni, mert amúgy rohadt jó, mert így kijössz, friss levegő, meg érted, meg szép a hegyek, meg minden tele van szeméttel. Ez az út is, amikor legutoljára itt jártam, olyan tiszta volt most meg, alig bírsz rajta gyalog menni, érted? Hú, szörnyű. Itt is nem tudom mi jár. Nagyon durva. Azért ez a real talk, ez most így nagyon... Én most bekapcsoltam így az első másodpercbe a kamerát. Mondom, jó van, azért most figyelj, most hazafele út így kitaláltam nagyjából, hogy így mit fogok mondani. Nem elfelejtettem addigra, és hát mostanra. Szóval, ja. Még van egy kis időm, amire haza kéne érnem. Addig sincs senki otthon. Ja, tényleg meg az, nem tud senki, semmi haverom, még a szüleim, senkinek nem mondtam el, hogy most ki fogok jönni, és csinálni fogok egy ilyen, hát nekem fontos videót, nem tudom, most aki nézni fogja, nem fogja annyira érezni, amit most így magadba érzel, mert ugye minden ember más, meg amúgy is, hogy így elmondom, közben gondolok valamit, de az most a másik ember, aki nézi, nem fogja úgy átvenni, hogy én nem akarom, hanem hogy én gondolom, hogy átfogja. Full random. Azért ez is, mert most a maszkot így valahogy felraktam, hogy rohadt gyász. Nem tudom hány éves maszk. Nem volt más. Mondom, és a TikTok scrolloláson kívül érted, ott ülsz bazdmeg, nem csinálsz semmit, hazajössz az iskolában, azt megcsinálod a házit, vagy azt se, leülsz TikTokozni, és egyszerűen az egy egész nap. És már megunod, nem is unod meg, hanem így rájössz, hogy fú, bazdmeg, mennyi időt elbasztál, amíg tudnád magad fejleszteni, vagy tanulni valamit, vagy valamit megnézni, vagy egy könyvet olvasni, vagy bármi is. Nem, elbasztad az egész időt. De most én is így voltam, mert azért elkezdek TikTokozni, mondom, ki kéne jönni azért, mert azért ezt most meg kéne csinálni. Szóval, ja, ez az első fejezet, ami most így videó, ami kijön, akarok így nagy izékbe beszélni, azt sem tudom milyen lesz a videó, azt sem tudom, hogy egyáltalán ki fog jönni, de ki szeretném rakni, mert azért mégiscsak, de azt tudom, hogy kell felrakni egy videót YouTube-ra, baszod. És attól az embertől, akitől meg akartam kapni ezt a motivációt, megkaptam. Most kurva jó érzés, hogy így ki tudom rakni. Azért, ja, most nem tudom, hogy lesz az egész. És mindjárt ott vagyok már lassan, csak most itt is lesz egy út. Azt utána remélem hamarosan lecsillelődik ez az egész dolog, mert rohadtul nincs kedvem. Most nézem az a videókat, ja, ez is a fasz. Majd, ja. Na jó van, majd jelentkezem. Na jó van, megérkeztünk.
És itt nézelődök, mondom, most így érted, most itt az utca előttem, mondom, hogy feljövök egy ilyen faszak is helyre, mert a spottig nem bírtam elsétálni, mert levegőt nem kapok, basszad. Azt jön. Így jövök, semmi közepén vagyok, na várjál. Leülök a gyászba, megmutatom a spottot, leülök először. Így könnyebb lesz beszélni. Mondom, azért de fájlálom. Nem látok, nem, egyszerűen nem olyan szar ez a gyász. Nagyon bírom. Ja, szóval felmásztam a hegyen, mert a hegyen, dombom. Jó kis helyre, mondom, itt jó fás minden. Szépen be tudok ülni valahol, ki tudom támasztani a telefon. Hát ja, kicsit nehéz lesz, mert itt van egy ilyen kerítés, ez így megy le a gyászba. Szóval ja, a motoldal meg tökéletes lenne, de már megyek fel, itt jó lesz. Itt jó lesz egy kis duma. Ezt utána húzok haza. Ja. Telefonon veszem, nem lesz olyan nagyon komoly, de azért mégis, hogy ki tudok jönni. És nincs senki, akikhez tudnák beszélni, így amúgy is, így most megosztom, érted, mert most biztos van más is, persze, hogy van más is, aki nem tud így mással beszélni, hanem így el kell nyomni az érzelmet, hogy így bármi is, ja, ne legyen depri, vagy faszon tudja, vagy bármi. Ja, szóval, ja, kijöttem szépen. Ja, út közben rájöttem, olyan szép ez a hely. Nem értem, miért hagytuk abba, hogy ide kijárjunk, vagy bármi is. Nem, egyszerűen nem. Szerencsére nem láttam semmi veszélyes állatot. Azért hallani minden, így madarakat. Ez a legjobb vibe, azok kijössz az erdőbe, hát ha éppen közeledben van erdő, azt így egyszerűen hallgatod hát így a semmit. Ja, hát így a természetet. Ja, kicsit így ki kell fújnom magam, mert azért ez meg 4 kilométert lesétálni. Ja, szép. Emlékszem, még itt rohadtunk egyszer le az egyik haverommal ezen a motoron. Mondom, ja, és innen kellett hazatolni ezt a kúró motort. Hát azért dombon fölfele, lefele, minden volt, nagyon szép volt. Most itt is jövök a semmi közepén, de konkrétan a semmi közepén vagyok. Erre kocsi jön szembe velem, mondom, ez mi ment át, hogy így, Nem is ilyen faszom terepjáró volt, vagy bármi, hanem egy ilyen rohadt normális Audi. Nem értettem. Ja. Basszus. Körülnézek. Tényleg jelsz. Ezt így kihagyni. Ja, tényleg, jön szembe velem egy lány. Mondom, kutyával. Mondom, biztos eljött kutya. Nem, nézd, így leste TikTokot. Hát, mondom, ugye? Miért nem lehet élvezni ezt az amíg van, amíg le nem rombolják. Még van értelme, hát mindig is lesz értelme kijönni, még van lehetőség kijönni, így mondom. Mert nem lesz, hát talán lesz, de ki tudja, mi vár ránk. Ez így, nem tudom, meg ez a beszéd is, nem, érted, olyan jó, az a baj, hogy elképzeled magadnak, amit mondani fogsz, és ezt ki akarod mondani, és aztán amikor már mondani akarod, meg már nem megy, nem, egyáltalán se, szóval, ja. Ez nagyon, nagyon pazar. Úgy remegek, mint az állat. Mondom, kicsit veszek fel valamit, érted, hát, ha hideg lesz, erre.
hideg van, érzed, hogy rohadt hideg van. Olyan melegen van, vagyis olyan meleged lesz, amikor elkezdesz egy jó távot sétálni. Csú, nagyon beszédes. Ezek a legjobbak, amikor itt csöndben maradok, és amúgy így Márki is nézi, már várná, vagy amúgy mondjál már valamit, mert kezd gecér unalmas lenni, és mindjárt nézem tovább a Roblox szimulátort, vagy a tököm tudja, amit a Zsózi atyát, hát Zsózi atyát stream, úgy mondom valami, nem tudom, valami sajt 32-t. De tényleg, bazd meg, sajt 32 még így létezik? Olyan régóta már az is. Sztrat. Pedig nem is mikor mentem fel az zére. Valamelyik nap, hát így majd már, nem tudom, van vagy 2-3 hete, felmegyek így az akjára, érted, hogy még amúgy él a csávó, vagy így 5 évvel ezelőtt volt az utolsó videója. A csávó rakja fel a videókat, de nem nézi meg senki. Vannak videó, hát most ilyen, nem tudom, ilyen, amit akkor láttam, hogy 2 órája rakott ki egy videóban, az 2000-en nézték meg. Mondom, mi? Sajt 32, hát régen az akkora, hát jó, nem volt akkora, nem ismerték annyian, de azért volt egy kis izéje. Sajt 32, mi a gyász? Miért beszélek? Nem értem. A régi youtuberek, az Uborcraft is, azt rohadt ott régen mennyi. Uborcraft, a régi pamkutyáik, amikor még rajtuk volt a kabát, meg a szemüveg is. Már az sincs. Érdekesem. Ja, remélem amúgy a videó így valamennyire jó lesz, meg így amúgy valamilyen szinten átadja azt a feelinget, ami így van. De szerintem rohadtul nem fogja, mert először is telefon, másodszor a maszk egyfajtában belecsúszik a szemembe, meg az agy, így az egész izébe így húzogatom az meg. Harmadjára, a legjobb. Ja, nem tudom mit akartam mondani, ezt mondom, valamit mondani akarsz, és elfelejted egy házba. Azért furcsa, hogy még itt nem jött el így még így senki előttem, mert azért az kicsit durva lenne így. Például kijössz futni így random az erdőbe, azt valami pali itt ül, az meg a domboldalba, azt így beszél a telefonhoz, mint egy nem normális. Ez a legjobb az, amikor azt mondja a másik, hogy kaptod van. Ez a introvertált élet. Ja, egyszerűen komolyan. Most is kijöttem, nem mondtam senkinek. Szépen izébe. Új YouTube csatornát, fiókot is csináltam, meg minden. Hogy senki ne. Vagy hát oké, nézd, vagyis hát most így a haverok közül, és megnézik be, azon azt hiszik, nem tudom, azt fogják mondani, hogy ez a pali még izébb nem normális lett, vagy nem tudom. Pedig amúgy csak kijössz az erdőbe, azt így nyomsz egy ilyen dumát. Szóval, ja. Na hát ez a motiváció kellett most kedves testvérünktől. Ja, látom már, hogy kopizod, bazdmeg, elnézést. Kopizod egy csávót, kopizod. Fix az lesz. Jó, nem, mégis nem lesz az, mert 10 fogják megnézni maximum a videót, mert semmi komoly nem lesz, mert azt sem tudom, hogy kell feltölteni YouTube-ra egy videót. Ja, gyász, mindig csak az. Beszélek. Suli is, minden, megy 1000-rel, nincs, addig jó, még általánosba vagy, onnantól nincs kedved. Elmennek a sok régi haverok más iskolába, vagy nem is más iskolába, nem fogtok annyit találkozni, semmi. Azt így, így el vagy magadba, új osztály, új haverokat kell szerezni. Mi a... Egyfajtában valamit hallok. Ja, új haverok. Ha azok nincsenek, akkor... Ja. Akkor úgy lesz, mint nálam. Kijössz, levideózod, amit mondasz, és kész, bazd meg.
Ja. Most így ez mellett is, ez a Duma mellett is még lesz egy tervem, amire nagyon rá fogok állni. Ma most is kicsit rajta, hát kicsit már kezdek rajta lenni. Hát megy egél, csak tanulni kell. Minél többet tanulsz, annál jobban belejössz, utána így kb. Abba hagyod egy kicsiből, hogy visszajössz, azt akkor már így érzed, hogy amúgy azért nem voltam olyan rossz, azért tudtam valamit, de utána meg nézel egy videót, hogy amúgy ezt meg azt hogy kell csinálni, megnézed, így végignézed, azt így rájössz, hogy ja, azt se tudtam mi ez, hogy így Ja, szóval ja, az a terv az nagyon fontos lesz, ezért összes időmet bele fogom ölni, mindent, ami így van, meg így mindent összespórolt pénzemet is, hát ha lesz, most ja. Ja, és nem tudom, mit mondjak. Ha kijövök, nem is kijövök, hanem még amiatt kijöttem volna, nem tudom, apám nézte a híradót, vagy nem tudom, elment utána a munkába. Az megy, hogy mennyire szar fényt vett ez Magyarországra, hogy a Trump meg a Putyin itt fog találkozni. De most ezt is most szerintem most így a mi generációnkat, hogy is most így úgy mondom hát ilyen 13 évtől meddig? 20, nem tudom, vagy nem is 20, hanem már ilyen 30-ig, hát jó, 30-at azért lehet nem mondanék, de ilyen 30 alatt itt, hogy ki a gyászt érdekel, érted? Most jó, max nem nézed meg, de jó, hát ja, végül is az is igaz. Ez meg lehet, hogy itt magamnak megoldom az kérdéseket, hogy a fal. Ja. Azért elég szép. Tényleg most így el kéne indulni. Hány perc megy ez ugye? Az addig 12 percet dumálok. Szép vagyok azért, persze, azért. Nem semmi a csávó. Azért 12 perc, egy nap. Ja, el kéne indulni. És akkor megmutatom, milyen szép tájak vannak. Érted? És egyszerűen nem látja senki. Nem. Mai fiatalok, ment a kockulás. Ki az az ember, aki még kijön, és így elkezd random az erdőbe beszélni. Ki? Most tudnék egyet mondani, de nem mondok, mert akkor még kiderül egy más dolog. Azt meg nem nagyon bírnám. Vagy hát még nem. Az idővel minden. Az idő megold nagyon sok, nagyon sok problémát. Nem is az idő, hát az idő is, meg egyszerűen ez a csönd. Meg egyszerűen, hogy hagyod lenni. Csak hagyni kell. Ha meg olyan téma, vagy olyan probléma, akkor persze, hogy nem, akkor így valamit tenni kell ellene. De jó, van az, amikor így rohadtul nincs kedved semmit csinálni. Az meg a legizébb. Nincs kedved semmire, az elmegy a nap, így elmegy, így. Az évek is szállnak, mint az állat. Minden napok. Na most én belegondolok, hogy mióta akarom ezt már csinálni. Jézusom. És egyszerűen most. Jó, hát ez is attól, ez is testvérünktől van. Ja. Hát szerintem elindulok a gyászba. Most ezt le kéne nem tudom megfordítani a kamerát, ez mi? Nem értem, ez kurva jó ez az iPhone. Samsungon megfogom, azt ide-oda váltogatom, itt meg se tudom, még Snapchat-en is meg lehet fordítani, nem hogy Most ülök, most remélem már átázott a seggem. Hát ők is nem remélem. De szerintem hát... nem annyira. Ja. Azt a rohadt. Felállni is nagyon jó. Mondom, így ekkora táv, ez így egy ilyen lépés kb.
Én itt most ültem. Csodálom, hogy én nem csúsztam, nem az olyan meredek, mint az atom. És nézd meg, most úgy el fogok csúszni, mint a rohadt élet. Jaj, próbálok, nem? Nem, jaj. Ez bakúdik. Azért figyeld, ott voltam fönn. Nem tudom, hogy látszik-e, mert így megfordítom a telefont. Látszik? Valamennyire. Jaj, szóval most elindulunk szépen. Tájak meg levideózom, azt utána húzok haza. Már idő lenne. Hát ezért ez milyen feeling már, hogy itt elkezdesz sétálni. Még menne ott hátul tovább, ahol amúgy a spot van. De majd valamikor máskor, amikor még időbe el tudok indulni. Nem úgy, mint most, mert nem akarom azt sem, hogy hazaérek, olyan meg megkérdezi, hogy hol voltál-e? Mert nem voltál itthon, meg semmi. Nem én akarom. Ezt most így top secret mission, vagy nem is mission, hanem ahogy mondanák, side quest. Szóval, ja. 16 perc, ha ezt valaki megnézi, nagyon imádlak. Megnézni. Várj, most az lesz, most ilyen nagyon ilyen youtuber feeling lesz, hogyha megnézed a videót a végéig, akkor nyomj a kommentbe egy ilyen fasz a szívet. Csak egy szívet. Egy piros szívet. Ennyi. Több nem kell, mert akkor így magamnak is megvan, hogy amúgy van, aki megnézi, és van, akiért csinálni. Most nem csak magamért. Amúgy ez is egy idő után tök unalmas lesz, hogy kijössz, amúgy faszok is hát jó, ez most nem volt valami fasza, most is csak ez bevezető, az első lépés felé. Ennyi. Azt ja. Mondom, hogy egy idő után az lesz, egy kicsit unalmas lesz, nem lesz kedved, nem lesz meg az a motiváció, amiért kigyere. Amiért egyszerűen csak kigyere. De most ehhez is sok kellett, hogy elsétáljak nagyon messzire. Már mondjuk sem szavakat, mert hallottam egymást, hogy letiltották bezzeg. Nem is tudom miért. Csak így ilyen beszél. Most kijöttem a fényre, azt most látod. Nagyon jól áll a maszk, mondhatom. Szerintem ezért nem fogja senki megnézni, miért nézzek meg egy ilyen maszkos alakot, hogy izzébe azért nem tudom mit csinál. Hát, pont azért. Jó van, kiértünk. Ott voltam benn, ahol is onnan jövök. És így egyszerűen így így pont nem látni szembe semmit. Mindent át akar izé. Szóval, de azért jó. Nem is tudom, mit mondjak egyszerűen. Ez csak egy ilyen, most ez jó érzés, hogy így sétálok, dumálok a kamerába, úgyhogy nem is oda nézek, hanem egyenesen a nagyon messzire megint azt mondom, mert miért ne? Szóval, most azért egy kicsit furcsa lenne, hogy jönne valaki szembe velem, azért meglátna így, érted? Így, hogy a szememben van az a szutyok. Azt így nem is megkérdezi, hogy nézni, ha, ez ki a faszom volt, ez nem normális, ezért. Csú. Hát most kaptam az úton egy pár ilyen side-eye-t, hogy néz ez a paliki. Jó, végül is idefele út nem volt rajtam a maszkom, azért lesz az elején is olyan pár ilyen videó, ahol így random magamet bazd meg lőttek. Még jó, hogy eljöttem. Hát most vagy vadászok, vagy valami random kijöttek, hogy petárdáznak, tudja a bánat, hogy mit csinálnak. És érdekel amúgy. Hát, ja, azért egy kicsit szar, hogy pont az erdő közepén kell elkezdeni petárdázni, mert értem, most megriad minden Jaj. Most ez így nagyon fasz lesz, hogy így egybe az egész videó le fog menni. Úgyhogy így semmibe, hát lehet lesz egy kis hát nem minném, hogy lesz valami bevágás is, mert max ilyen CapCut-os ott lesz fent a sorokban, és így CapCut. És így is nagyon ratya lesz a videó, de nem baj. Az idővel minden megoldódik.
Ezt nagyon jól jegyezzétek meg. Főleg azok a problémák, amik megoldódnak egy idővel, figyelj! Meg ha bármi, most ezt olyan formában akarom csinálni, hogy motiválja az embereket, hogy érted, most így jön egy ilyen mental breakdown, hogy például nem tudom mi van, bármi jöhet, hogy nem tudom, például elválnak a szüleid, vagy valami, és így kurva szarul érzed magad, de mi a gyász? Szék, itt megy előttem egy kocsi. Nem is kocsi, hanem ilyen, mi ez? Nem teherautó, hanem ilyen, hát de teherautó. Jó, akkor egy kicsit csilleve így megállok, nézelődök, mint a nem is mozgó rám néz, mit gondolod? Ja, nem is akarom tudni. Ja, remélem valamilyen szinten jó kis videó lesz. Na minden. De nem baj, mert ha a videó nem lesz jó, ha a videóból nem generálok semmit, meg nem lesz az a... Nem is akarok nézettséget, csak így érted, hogy pár embert nem lesz meg, akkor majd a... Ki kell fújnom magam. Akkor majd a másik... Mit is mondom, izéből... Ja, majd abból... Majd idővel minden meg lesz. Kérdezitek, hogy majd ki ez, akkor majd valaki meg fogja nézni a videót, aki azért majd valamennyire el lesz azzal, amit majd csinálni fogok. Nagyon bírom, nagyon. Belegondolok, idefele út miért tűnt rohadtul hosszabbnak? Miért? Nem értem. Jaj, na jó. Jó van akkor, srácok, én meg elköszöntem. Azzal úgy beszélek, mint nem tudom mióta csinálnám. Azt a kurva. Ja. Remélem, hát nem minden, de remélem tetszett a videó. Dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Ez meg ezt valami haverom meglátja. Ezzel fogok csesztetni. Ja, ez meg nem rendes. Ez meg a másik. Ha valamit csinálni akarsz, és tudod, hogy nem akarod, vagy tudod, hogy csinálni akarod, és akkor mondjuk például most valami így, olyan haverod, akire azt mondod, hogy amúgy kurva jól vagytok, hogy nagyon szereted meg minden, és akkor ezzel elkezd basztatni, meg kirögni, meg bármi, akkor ez egyszerűen nem haver. Ha még viccesnek is gondolja, most biztos, hogy az, meg biztos azt gondolja ő is, hogy amúgy milyen jól megvagytok, meg hogy ez most vicces. De ha tényleg olyan szinten lenne az ember, olyan érett szinten mondjuk úgy, hogy nem fog ezzel basszatni például, amit most kiadsz magadból, hanem azt mondja, hogy amúgy mennyire igazad van, meg ha nem is azt mondja, hanem hogy így érted, nem basszat vele, hanem max megdicsér, hát maximum megdicsér, de ja, nem kezd vele elcsesztetni. Ja. Na jó, nem tudom mit mondjak. Ez a na jó van, ez most nagyon megy, nem tudom miért. Basszus. Már ez kezd izében, most mindjárt vissza. De hogy megyek vissza, hülye vagyok, én megyek haza egy házba, hát olyan hideg van. Na jó van, csöztök! Itt van a jó kis alapanyag. És akkor így ennyi. Itt hagytam amúgy abba. Azért basszod. Nem semmi. Most ilyen milyen izé amúgy. Nagyon durva. Na jó van, akkor most tényleg csőztök.